testvéreiket, Aigát és Gittát, hogy osszák meg a bizottságaikat. Christian Medical Association, like you, but we are started only in this year, because in Latvia there are no like this kind of organization. És azért vagyunk most itt, mert most Lettországban mi is indítunk egy ilyen keresztény orvostársaságot, eddig ilyen nincsen az országban, és akkor láttuk, hogy most van itt ez a találkozó. And we are happy to be here to gain experience from you. És szeretnénk tapasztalatot nyerni tőletek. Yes. And it's God's mercy. And I like surprises from God. It's always amazing. És igen, ez mindig elképesztő, amikor Isten meglep minket, ez csodálatos, és örülünk, hogy itt lehetünk. Yeah. Thank you. Jóreggel! Jóreggel! I discovered that I have lost in my mind a few Hungarian words, and I'm happy that I can practice here a little better. Tudtam néhány magyar szót, de kicsit már elfelejtettem, de most nagyon jó, hogy megint egy kicsit gyakorolhatom a magyar szavakat. But I'm here today to speak in the name of those who cannot speak. Azért vagyok ma itt, hogy azok nevében beszéljek, akik nem tudnak magukért kiállni és felszólalni. And maybe you are aware about the proverb 31:8-9, which I will ask Susan to read for us. És valószínűleg ismeritek ezt a Biblia verset, a példabeszédek 31:8-9. Nyisd meg szádat a némáért, és azokért, akik veszedelemben vannak. Nyisd meg szádat, igazságosan ítélj, és képviseld a szegény és szűkölködő ügyét. So what I am going to say today is just to protect and promote the life of those who cannot protect and help themselves. Tehát azok ügyében állok most itt, és azokért szólok, akik nem tudják megvédeni magukat. And it's a great honor for me as a pediatrician to speak in the name of those who are not born yet. És megtiszteltetés számomra, hogy mint gyermekorvos felszólalhatok azokért a gyermekekért, akik még meg se születtek. And I'm going to tell you a little bit about the situation where the human life is devalued. És szeretnék egy picit körültekinteni, hogy mi történik a napjainkban, és hogyan degradálják le az emberi életet. We live in an unprecedented time in which the human life and dignity is attacked in the most brutal way possible. Tehát olyan időkben élünk, amikor az emberi élet és az emberi méltóság hatalmasan megtámadott, támadás alatt van. We have just gone through an induced pandemic that has claimed millions of lives. Nemrég éltük túl a Covid időszakot, és a Covid maga is több millió életet követelt. Like young people are bombarded with all kinds of misinformation that cause an inordinate number of them to take their own life. És olyan időkben élünk, hogy a fiatalok nagyon sok félinformációt vagy hamis információt kapnak, és még odáig is eljutnak, hogy a saját életüket feláldozzák, tehát öngyilkossági számok hatalmas mértékben növekedtek meg. The youth suicide rate increased in 2022 by 29% compared to the previous decades.
Tehát 2022-ben 29%-kal volt magasabb az öngyilkossági ráta, mint az elmúlt évtizedben. Young people growing up are instilled with the idea that their identity is uncertain and that is a choice. A fiatalok egy olyan időszakban élnek, hogy az identitásukban teljesen bizonytalanok, és azt hiszik, hogy ők csak egy véletlenek. So many not knowing what to choose or choosing against their biological nature mutilate themselves for life. És azt gondolják, hogy mindent ki kell próbálni, vagy ki lehet próbálni, még akár azt is, hogy a nemüket megváltoztassák, hogy valakik legyenek. Where we can add the fact that the mutilation of those young people are done with the contribution of our highly qualified surgeon colleagues, who by their vocation are called to defend life and health, and who have learned that in the treating patient, the first basic principle is primum non nocere. First, do not harm, or most important, harm no one. Tehát a fiatalok, akik azt választják, hogy esetleg nem változtatást szeretnének, egy olyan orvoshoz mennek, egy magasan képzett sebészhez mennek, akik megműtik őket, és ezek olyan orvosok, akik egyébként pedig azt tanulták, vagy meg is esküdtek rá, hogy a legfőbb alapelv az, hogy ne árts, tehát ne árts senkinek. Then the Roe and Wade law was annullated in America. The European Parliament nevertheless rushed to vote on July 7, 2022 for maintaining so-called right to abortion of the woman. És nem tudom, hogy mennyire tudjátok, hogy a Roe and Wade törvényt, amit eredetileg 1973-ban hoztak Amerikában, most visszavonták, viszont az Európai Parlament 2022-ben pedig úgy határozott, hogy nagyon gyorsan kell egy olyan törvényt hozni, hogy a nőknek joga van az abortuszhoz. Where this right comes from is very difficult to understand. Honnan jön ez a törvény? Ezt nagyon nehéz megérteni, hogy miért van szükség ilyen gyorsan ilyen törvényeket hozni. Because we know that the right of an individual stops where they interfere with the right of another individuals. Tehát a személyes jogainknak ott van a határa, ott van a vége, ahol egy másik ember jogát sérti. Where our European parliamentarians got the right to abortion, no one knows. Tehát miért gondolják az Európai Parlament tagjai, hogy szükséges, hogy jogunk legyen az abortuszhoz? De ez nem érthető, nem értjük meg. I was looking for the explanation that European parliamentarians make in favor of abortion, and here is what I find. És kutatni kezdtem, hogy honnan jön ez, hogy ezt akarják, és megnéztem egy-két európai parlamenti tagnak a nyilatkozatát. Tillemans said, I cannot bear that the sexual health care is denied today in union. This is an insufferable and we need to make things change. Igen, tehát ez a hölgy azt mondta, hogy nem értem, hogy miért kell korlátozni a nőknek a jogait, hogy ezt muszáj megváltoztatni. It is a shame, however, she said, not surprising to see the right-wing conservative in the parliament voted against the resolution. És azt is mondta még, hogy a szégyen, hogy a konzervatív keresztények ez ellen, a törvény ellen szavaznak. Helen Fritzen said,
Today, the European Parliament has stood up for all women by sending a strong message that will resonate worldwide. A Helen pedig azt mondta, hogy a nőkért állunk most ki, tehát hogy ez most egy hatalmas üzenet világszerte, hogy most kiállunk a nőkért. Stephanie Sejourne, she said, we need to give women in Europe the guarantee that no judge will be able to withdraw or overturn this right. És ez a Stephanie pedig azt mondta, hogy biztosítani kell azt, hogy nehogy ezt a törvényt megváltoztassák, vagy felülírják. In the whole European Parliament was just one person who declared the following: abortion can never be considered a human right because it violates the very basic of human rights and contravenes human nature itself. Tehát egyetlen egy olyan parlamenti képviselőt találtam, aki azt mondta, hogy ez egy erőszak az emberiség ellen, hogyha kioltanak emberi életeket. This is how European Parliament think and work. Tehát ilyen most az Európai Parlament, így gondolkoznak, így működnek. As you can see, those justifications for abortion are completely insane. Tehát, hogy teljesen rossz irányba mennek. There are not any kind of arguments, but are merely embarrassing political declarations belonging to a destructive ideology for man and society. Tehát nincsenek igazából fórumok, meg viták arról, hogy mit döntsenek, hanem egyszerűen nyilatkozatokat hoznak meg, és nyilvánítanak ki, és ez mindenkire úgy gondolják, hogy érvényes. Based on those, it is indisputable that we are witnessing a social political cataclysm, characteristics of the fall of empires and civilization, which bring into our soul all kinds of essential questions about the course of the history and the purpose of our life. Tehát, aminek része vagyunk most, láthatjuk, hogy, és a történelem bizonyítja, hogy azok a civilizációk elestek és szétestek, akik morálisan és az alapelvek ellen, emberi élet alapelvek ellen mentek. If we ask how the great empire fell, we will see a common feature. Tehát amikor megnézzük, hogy tényleg mi volt az oka annak, amikor nagy birodalmak széthullottak, the decline of values and morals. Akkor láthatjuk, hogy az alapvető értékek és erkölcsöket nem vették figyelembe. And most of the time the collapse comes from within. És általában a szétomlás belülről kezdődik. Could it be that we are the contemporary witness of the West civilization Christian democratic sunset? Tehát lehetséges, hogy most mi tanúi vagyunk, szemtanúi vagyunk annak, hogy esik szét a mi európai civil társadalmunk. What will be the post-Christian democratic culture and civilization look like? Hogy fog kinézni a poszt, tehát a kereszténység utáni civilizáció? Will it be one of the oligarchs who will implement the new slavery? Tehát lehet, hogy olyan oligarchiák lesznek, akik igazából rabszolgaságot vezetnek be. Smartphone slavery? Lehet, hogy ilyen okostelefon kis rabszolgák leszünk. A society based on social credit according to the Chinese model? Vagy ilyen szociális kredit alapján ítélnek meg bennünket, hasonlóan, mint már Kínában is vannak ilyen irányvonalak. But as far as I can understand, all of us here are Christian. Ahogy én tudom, mindannyiunk itt keresztények vagyunk.
and the things are happening do not take us very much by surprise, because Scripture, the Word of God, warn us about such time and sorrow. De igazán, amiket hallunk, meg látunk, igazából nem kell, hogy meglepődjünk ezeken a dolgokon, mivel az ige, Istennek a szava beszél ezekről a dolgokról. Let's read 2 Timothy 3:1-5. Olvassuk el a 2 Timóteust. Igen. Tehát a 2 Timóteus 3:1-5. Azt pedig tudd meg, hogy az utolsó napokban nagyon nehéz idők jönnek. Az emberek saját magukat fogják szeretni, a pénzt fogják szeretni, kérkedők lesznek, kevélyek, káromkodók, engedetlenek a szüleiknek, hálátlanok, szentségtelenek lesznek, szívtelenek, kérlelhetetlenek, rágválmozott, mértéktelenek, féktelenek, a jónak nem kedvelői, árulók lesznek, vakmerők, felfúvalkodottak, inkább a gyönyörnek, mint Istennek szeretői. Ezeknél megvan a kegyesség látszata, de tagadják annak erejét. Kerüld őket. So in this very troubled world, where human life is essentially threatened, we ask ourselves, what would be our role as a Christian doctors? Tehát amikor ezt látjuk, és látjuk, hogy emberi életeket megdongálnak, vagy fenyegeti őket tényleg az emberi méltóságokat, olyan dolgok, amik ma vannak, megkérdezhetjük magunktól, hogy mi a mi dolgunk. I think that our role as Christian doctor is to open our mouths and speak the truth. Szerintem az a dolgunk, mint keresztény orvosoknak, hogy megnyissuk a szánkat és beszéljük az igazságot. The truth about life, igazságot az életről, about abortion, az abortuszról, about the mutilation of the young people by an ideology, és hogy a fiatalokkal kapcsolatos ideológiákkal kapcsolatban, whose ultimate goal is to destroy the entire foundation on which society has been built upon until now. És beszéljünk az ellen, amik alapelveket meg akarnak hozni igazából a társadalmunk ellen. But how could we do that in the most effective way? De hogyan tudnánk ezt megtenni a leghatékonyabban? For sure, every one of us has different specialties. Mindegyikötöknek különböző a specialitásotok, which imply certain kind of patients, és ez azt jelenti, hogy különböző paciensértek vannak, and a different way in which we can promote life. És különbözőképpen tudjuk hirdetni és megvédeni az életet. But I'm absolutely convinced that everyone knows exactly where and when is the time to speak the truth for life. De viszont biztos vagyok abban, hogy mindenkinek megvan az a lehetősége és az a helye, és érezni is fogja, hogy mikor tud beszélni az igazságról és az életről. However, I have a special exhortation for our fellow obstetric gynecologists. Van egy kollégám, aki egy nőgyógyász. Because we have to admit that obstetric gynecology is a unique specialty from the pro-life viewpoint. Igen, tehát, hogy a szülészek, nőgyógyászok különleges helyzetben vannak. I don't think there is any other medical specialty that claims to do a medical service by bringing death to the way obstetrician does by causing abortion. Tehát úgy gondolom, hogy ez az egyetlen olyan terület, a szülészet, nőgyógyászat, ahol lehetőség van arra, hogy igazából olyan műtéteket végezzünk el, ami egy emberi életet vesz el. Tehát az abortuszról beszélünk. All medical specialty have
as their objective to cure disease. Tehát az orvosok többsége olyan területen dolgozik, ahol gyógyítanak betegségeket. Or at least to relieve the suffering or improve health of an individual. Vagy legalább a szenvedést próbálják csökkenteni azokkal a dolgokkal, amikkel gyógyítanak. While obstetricians, when they do an abortion, they put an end to a human life that is in a perfect state of health. Tehát mi az oka annak, hogy egy nőgyógyász egy olyan műtétet hajtson végre, ahol egy teljesen egészséges emberről van szó, és annak az életét veszi át. I'm talking here about the life of the unborn baby. Tehát itt a magzatok életéről beszélünk. What could we do for this field of expertise in our life that is at the heart of the problem? Tehát mit tudunk tenni? Mit tudunk tenni annak érdekében, hogy ezt megváltoztassuk és elérjük azt, ami tényleg a lényege ennek, amit meg lehet változtatni, meg lehet változtatni. I think what we can do is exactly what Aiga experienced. Tehát amit tehetünk, az pontosan az, amiről Aiga beszélt itt az előbb. Ask the obstetric gynecologist colleague, what are you doing? Megkérdezni, menjünk el, kérdezzük meg a nőgyógyászokat, hogy mit csinálnak. Show them through your viewpoint how the abortion looks like. És mutassátok meg, hogy ti hogy látjátok, mit jelent az abortusz maga. I have an obstetric gynecologist colleague who worked with us. Van egy nőgyógyász kollégám, aki velem dolgozik. And he said that he stopped performing abortion És azt mondta, hogy ő azért nem végez többet abortuszt. when he realized that there is no essential difference between what he was doing by aborting baby Mert rájött arra, hogy nincs különbség aközött, amikor egy abortuszt hajtunk végre, és amit teszünk egy ártatlan magzattal, and what the barbarian people were doing, where they cutting open the belly of a pregnant woman in the time of war. És aközött, hogy amikor a barbárok a háborúban felvágták a nők hasát, hogy kivegyék a magzatot, tehát hogy így pusztítsák el az ellenségüket. If we look back in the history at the Aztec civilization, in which human sacrifice were made to pacify the angry god, hogyha megnézzük a történelmet, és a Biblia is ad nekünk egy képet arról, hogy mit csináltak az emberek, milyen áldozatot hoztak, hogy az ő hitükben, hogy olyan haragvó isteneknek áldozzanak, hogy elnyerik az ő jó indulataikat. what they were doing, they will lay the person to be sacrificed on the altar, and then with the hands and tool they will open the chest and take the beating heart in their hand. Tehát olyan áldozatot hoztak, hogy az áldozatot lefektették, és megnyitották a mellhasát, és amíg a dobogó szívet fölemelték, és így áldoztak az isteneknek. We will say, wow, that's a terrible barbarism. És akkor erre azt mondjuk, hogy ez egy borzasztó barbár módszer, és ez szörnyű. But my question is, De az a kérdésem, it is less barbarian to tear a child apart in its mother womb through abortion? kevésbé barbár az, amikor benyúlunk az anyamébe, és brutálisan darabokra tépjük azt a gyermeket. The Holy Bible said that the human sacrifice, especially children, are an abomination to God. És elmondja az igén, a Isten szava, hogy a gyermek áldozatot utálja Isten. Let's read Leviticus 18:21. Még egy
bibliaadását felolvasom. A 3 Mózes 20. fejezet 2-től 5-ig. Mondd meg Izrael fiainak, aki Izrael fiai közül és az Izraelben tartózkodó jövelények közül odaadja a magzatát a móloknak, halállal lakoljon, a föld népe kővel kövezze meg agyon. Én is kiontom haragomat az ilyen emberre, és kiírtom a népe körül, mivel adott a magzatából a móloknak, hogy megfertőztesse szentségemet, és megszentségtelenítse szent nevemet. Ha pedig a föld népe behunja szemét az ilyen ember előtt, amikor az odaadja magzatát a móloknak, és nem öli meg az, akkor én ontom ki haragomat arra az emberre, és háza népére, és kiirtom őt a népek közül, és mindazokat, akik követik a parázálkodásban, amikor parázálkodnak a móloknak. Aren't abortion modern sacrifice to the God name personal comfort? A mai modern abortusz nem egy áldozat, nem egy bálvány imádás és egy áldozat, nem a saját kényelmünk kedvére teszünk valamit éppen akkor. I don't think it's very hard for a Christian person to realize that abortion in the modern form is a modern form of worship evil deity that no longer is externalized but still carried in our soul. Tehát, hogy ez a modern abortusz igazából egy áldozat bemutatás, és a saját lelkünk ellen is létünk. I see with sadness how modern man has only become more sophisticated and hidden, and who in essence no longer has idols around the house or external temple, but continue to keep the idol in his soul and will do anything to justify his idolatry. Tehát a mai modern emberként nincsenek ilyen házi oltáraink, vagy olyan áldozatbemutatás, mint a régi korban, viszont a lelkünkben mégis áldozatot mutatunk be az abortusszal is. Dear obstetric gynecologists, Kedves nőgyógyászok, you can make a huge and immediate difference by refusing to take the life of an innocent children. Hatalmas változást tudtok hozni, hogyha kiálltok, felálltok, és azt mondjátok, hogy nem csináltok többet a művi terhesség megszakítást. I ask you in the name of the Lord to understand that there is no essential difference between Aztecs who remove the living heart from a chest of the sacrifice and us who tear children to pieces with a vacuum cleaner. Tehát szeretném az Úr nevében mondani, hogy nincs különbség aközött, amikor egy barbár egy élő, dobogó szívet kivesz egy ember mellkasából, és aközött, amikor egy szívóberendezéssel az anyamében brutálisan széttépnek egy magzatot. Do you know what's the major cause of abortion? Mit okoz az abortuszt? Or justification? Mivel igazolják ezt az abortuszt? Inconvenience. Women who decide to have an abortion declare, this child come at the wrong time, he is ruining my plan, he is ruining my life. Tehát a kényelmi szempontokat mondják indokul, tehát az, hogy ez a gyermek most rossz időben jön, és ez elrontja a karrieremet, a tanulásomat,
és most az életemben ez éppen rosszkor jön, és nem alkalmas ezért arra, hogy ez a gyermek megszülessen. They will say, I have to finish my study and I cannot afford this child. Azt mondják, hogy be kell fejeznem a tanulmányomat, és nincs pénzem most, hogy ezt a gyermeket vállaljam. This child was an accident and I didn't expect it. Ez a gyermek most csak véletlenül jön, én nem számítottam rá, hogy most jönnie kéne. Yesterday and the day before yesterday, people has Moloch as their god to whom they offer human sacrifice. És ma is, tegnap is, és az emberek a Moloknak, tehát hamis isteneknek áll, hogy feláldozzák a gyermekeket. Today we rebranded Moloch's name and call it euphemistically the reproductive rights of woman. Tehát igazából a Moloknak áldozunk ma is, csak másképp nevezzük. Azt mondjuk, hogy jogunk van a szaporodási jogaink vannak, reproduktív jogaink vannak. How sad that can be. Mennyire szomorú ez? What mother gain after an abortion is bitterness, low esteem, regrets, and often wounds that never heal. Amit a nők nyernek az abortusszal, nagyon sokszor az, hogy megbánják az abortuszt, hatalmas szomorúság van bennük, szeretnék visszafordítani. A 72 years old lady come to me one day and she said, Ja, és olyan sebeket okozhatnak neki, ami visszafordíthatatlan. És egy nap egy 27 éves hölgy jött hozzám. 72. Ja, bocsánat, 72 éves hölgy. Doctor, I have 7 abortions in my life. Doktor úr, nekem 7 abortuszom volt az életemben. And I have been trying ever since to get rid of this pain. És már hosszú évek óta próbálom ezt elfelejteni, ezt a hatalmas fájdalmat. I went everywhere and I confess my sin and pray, but to this day I don't feel like I am free of it. És nem tudok megszabadulni tőle, mindenhova már elmentem, már megvallottam bűnként, és imádkoztak is értem, és még most is érzem ennek a terhét és fájdalmát. This is exactly what the woman gained after an abortion. Ez az, amit a nők nyernek az abortusz után. Endless pain and regrets. Ezt a hatalmas fájdalmat és megbánást. Not welfare, not education, not comfort, as they were promised. Nem nyerik meg azt, amit ígértek nekik előtte, hogy visszamehetsz tanulni, minden rendben lesz az életedben. My dear colleagues, what can we do for life? Kedves kollégáim, mit tudunk tenni, hogy az életért álljunk ki? How can we be pro-life every day in our medical practice? Hogy lehetünk életadó, az élet mellett álló, a mindennapi orvosi gyakorlatunkban? Maybe you are not an obstetric gynecologist, nor a neonatologist, or a pediatrician that have immediate access to the defense of children's life. Lehet, hogy nem vagy nőgyógyász, vagy akár gyerekorvos, hogy valahogy ennek a területnek a közelében legyél. But we as doctors have a professional obligation to be pro-life. De nekünk, orvosoknak rendeltetésszerűen ki kell állnunk az életért. That's a doctor's calling in life, to be pro-life, pro-health, right? Az orvosoknak ez a hivatásuk, hogy álljanak ki az életért, gyógyítsák az embereket, hogy minőségileg megfelelő életet tudjanak élni. Igaz? Let's say that you are a Christian doctor and you discover a pregnancy with
physical formation. What are you doing? Tegyük fel, hogy nőgyógyász vagy, és felfedezed az anyukának a méhében lévő magzatban, hogy a magzat beteg. Van valami deformitása a babának. I think you should communicate to the family in a very delicate but honest way. Akkor mit csinálsz? Én úgy gondolom, hogy nagyon-nagyon őszintén, de nagyon kedvesen kommunikálni kell azt, hogy mi történik. That the value of life of a man does not lay in how he looks or what he will achieve in life. És az emberi élet, az a magzatnak nem az tehát attól még értékes, teljesen magában az emberi élet értékes, hogy van valamilyen deformitása. But in the fact that human being, every human being bear God's image, and we don't have the authority to decide who should live and who should not. De az igazság és a tény az, a valóság az, hogy minden ember Isten saját képmására lett teremtve, és nincs jó életet elvenni. Tehát ez, az életünk Istenhez tartozik, és minden ember élete Istenhez tartozik. We don't know what quality are hidden behind the child who seems to have a malformation. Nem tudhatjuk, hogy annak a gyermeknek, aki valamilyen rendellenességgel születik meg, hogy Isten milyen minőségi életet szánt annak az embernek. Have you heard about Nick Vujicic? Hallottatok Nick Vujicicról? The child who was born without arms and legs. Aki kezek és lábak nélkül született meg. You would have said, what can this child do in life? It will be a permanent burden for the parents. És azt mondták, hogy véglegesen ez egy nagyon nagy teher lesz a szülők számára az ő életben. However, today he is perhaps the most motivating speaker in the world. De, mint tudjuk, ma talán ő a leginkább egy motivációs előadó, aki nagyon-nagyon-nagyon sok embernek az életét megérinti és befolyásolja. Thousands of people with the whole body, hands and feet, when they see the motivation for life, the power to break through difficulties of this man, they are filled with energy and motivation for life. És több ezer ember, amikor hallgatják Nick Vujicicot, érzik azt, hogy egy olyan ember beszél hozzájuk, akinek nincs keze lába, és ezeknek az embereknek, akiknek van kezük lábuk, érzik, hogy energiával telnek meg, ahogy hallják az ő szavait és az ő élet igenlését. It is totally wrong to judge a human being by what we can see with our eyes. Nagyon-nagyon rossz az, hogyha úgy ítélünk meg egy emberi életet, hogy csak a saját szemünkkel vagy fejünkkel gondolkozunk abban. Inner qualities, intelligence and creativity are much more valued than physical strength and muscle power, right? Tehát a fizikai testünk vagy erőnknél sokkal nagyobb dolgok vannak bennünk, például a kreativitásunk, a belső értékeink, ezek sokkal nagyobbak, és teljes életet élhet valaki. I think there is room for every child under the sun. Én úgy gondolom, hogy minden gyermeknek joga van élni. And we as doctors are not qualified to decide who lives or who dies. És nekünk doktoroknak, orvosoknak nincs jogunk megítélni, hogy ki élhet és ki nem élhet. We are for life, and with that we'll never fail. És az életért állunk ki, és ez soha, tehát az élet az mindig megáll, és
soha nem fog, soha nem lesz, Soha nem véd hibát. soha nem lesz. Tehát, hogy ez mindig megáll. Az életért való kiállás, ez mindig megáll. I also believe that each of us has met at least one in your practice, a practice that consider the best solution or the only solution for her is to have an abortion. Én úgy gondolom, hogy mindenki találkozott már olyan várandós hölgyel, aki úgy gondolta, hogy nem kívánt terhes, és azt gondolta, hogy az egyetlen megoldás az abortusz. What we can do for them? Mit tehetünk értük? First, we can show them the love of Christ and care. Először is megmutathatjuk neki Krisztus szeretetét és törődését. We can explain and have to explain them that death can never be a solution. És elmagyarázhatjuk, hogy a halál soha nem egy jó megoldás. That today's life that seems so dark to them is always changing. És az élet, ami most annyira sötétnek tűnik számukra, ez megváltozhat, és mindig változik az életünk. That today's unfavorable circumstances tomorrow can change into opportunities. Az, ami most nehézségnek tűnik a mai életünkben, holnap már lehet, hogy egy lehetőség lesz az életünkben. And then when we choose life, we never make mistakes. És amikor az életet választjuk, akkor soha nem hibázunk. But when we choose death, there is no coming back. De hogyha halált választjuk, onnan már nincs visszaút, aztán nem lehet megfordítani. We can do even more than that. Tehát még többet is tehetünk. I must tell you that I personally was invited to be part of a pro-life movement. Én magam is személyesen egy meghívást kaptam az életvédő mozgalomra. 25 years ago, a lady knocked at my door and asked me, would you like to join pro-life movement? 25 évvel ezelőtt egy hölgy kopogtatott az ajtómon, és arról beszélt, hogy csatlakoznál az életvédő mozgalomhoz. I said yes, and 25 years later, here I am. Igen, mondtam, és most is itt vagyok, 25 évvel később is. Would you like to be a promoter for life? Szeretnél egy életet hirdető lenni? Surely the answer on your part as Christian doctor should be an inescapable and resounding yes. És mint egy keresztény és mint orvos, a válasznak igennek kell lennie. What do you think? Mit gondolsz? If you want to get more involved in the pro-life movement, I will joyfully share my own experience with you in detail. Hogyha szeretnéd az életet szolgálni, akkor én nagyon-nagyon szívesen megosztom veled az én tapasztalataimat. Do you know what my joy is? Tudjátok, mi az én örömöm? I'm at the end of my medical career. Én már lassan a vége felé járok az orvosi elhivatásomnak. And my joy is that through our organization, more than 800 children have been saved from abortion. És az én központunkban, klinikámon több mint 800 baba menekült meg. That we listen to and encourage more than 35,000 women to choose life and to know Christ. És tanácsoltunk és bátorítottunk több mint 35 000 hölgyet, hogy az életet válasszák, és Krisztust is válasszák, Jézust is válasszák. What do you say? Would you like to be part of something even greater? Szeretnétek egy még nagyobb dolognak részesei lenni? Would you like to be able to rejoice now and forever because you live out your calling to the maximum?
szeretnéd azt, hogy az elhívásodnak a maximumát válaszd. That your life as a doctor can be even more rewarding and joyful. Mint orvos, hogy kiegyensúlyozott legyen és boldog. Please be a voice for life. Akkor legyél egy hangja az életnek. And join hundreds of others És legyél része sok más száz. who work for life every day and you will never regret. Része legyél százaknak, hogy az életet szolgál, és a soha nem fog megbánni. Thank you. Köszönöm szépen.